Ti csak a javadat akarja. Pruszki nincs, most multi van. Most ők vennék át a Szent Király szabadjai repteret. Mégpedig úgy, hogy újra megváltoztatnák a repülési irányt. Ismételjünk. Kata kisasszony. Igen, uram. Mi volt a repülési irány a Horthy korszakban? Leszállás észak felől, felszállás észak felé. Mi volt a repülési irány a Ruszki korszakban? Leszállás kelet felől, felszállás délnyugat felé. És mi lenne a repülési irány a multi korszakban? Leszállás dél felől, felszállás dél felé. Na itt a baj. Az északi irány gyéren lakott rész, a Bakony iránya, az jó volt Horthynak, de nem jó a Csúcsmultinak. A déli irány a legsűrűbben lakott rész, a balatoni riviera iránya, ezt akarja letarolni a Csúcsmulti. Miért? Azért, mert északi irányban a pápai repülőtér környékén a légtér NATO felségterület. A Csúcsmulti a NATO-val nem egyeztet. Pedig talán az is lehet, hogy a Csúcsmulti teherforgalma kiprivatizált NATO szolgáltatás. Nem tudhatjuk. Csak annyi biztos, hogy a Csúcsmulti nem óhajtja az emberbarát északi irányt, inkább legázolja a déli irányba lakó magyarokat, hisz a magyar gyenge láncszem. A közmeghallgatásokon a Csúcsmulti képviselői magyar állampolgárok, nemzőképes magyar férfiak és szülni képes magyar nők a vállukat vonogatják, és közben az állásukért remegnek. Kakuk, kakuk, óförtelen, hideg fut át a szíveken. Egy efféle repülőtér létesítéséhez vagy 10 hatósági engedély kell. És lássatok csodát, magyarok! A zseniális Csúcsmulti, a zseniális magyar légügyi hatóság haverkája sorra nyeri el az engedélyeket. Egy ilyen esetben Siófoktól Akarattyán és Alsőrsön át Füredig minden érintett ingatlan tulajdonos, úgynevezett ügyfél, akivel a Csúcsmultinak tárgyalnia kell. De a magyarok ezt nem tudhatják, mert az ügyféli jogosultság el van titkolva. És aki mégis bejelentkezik, mint ügyfél, annak a zseniális magyar légügyi hatóság azonnal levelet ír. Maga ilyen meg olyan okok miatt nem ügyfél. Irgum-burgum. A zseniális Csúcsmulti a háttérben halkan énekel. Előbb a profitom, aztán a magyarom, diga, daj. A zseniális Csúcsmulti kizárólag nagy repülőgépekkel dolgozna. A legnagyobb Boeing repülőgépeknél is nagyobb repülőgépekkel végezni a zseniális Csúcsmulti a nemzetközi teherszállítást, mert így jövedelmező az üzlet, diga, daj. A Csúcsmulti a Balaton keleti medencéje fölött évi 18 000 műveletet tervez. Minden egyes művelet leszállást vagy felszállást jelent. Naponta 50-60 alkalommal. Nem hetente 3 napon, mint a ruszki időkben, hanem a 7-6 napján. Magyarok, ilyen multi idő. Ó, azok a régi szép ruszki idők, amikor a repülés miatt csak hetente 3 napon át bőgtek a babák és a barmok. A multi légiszörnyetegek Siófoktól délre kezdenék a landolást. A kerozint sics-súgy belengednék a Balaton keleti medencéjébe. Diga, daj. Vonuláskor sok itt a vadliba, felhőnek látszanak. Madárrajjal ütközéskor kerozinos libák potyognának az égből a vízbe. Diga, daj. És a Csúcsmulti belepöfögni a Balatonba a landoláskor kiáramló benzpirén nevű mérget. A benzpirén nevű méreg olyan, mint a stroncium 90 nevű hasadó anyag. Nem bomlik el. De nem baj, hisz a Balaton csak egy vacak víz. Diga, daj, hogy a Balaton víze a környék lakosságának ivóvízbázisa. Nem baj, igyanak a magyarok Coca-Colát. S hogy a halak leszálláskor kibocsátott benzpirén nevű méregtől fertőzöttek lesznek, s hogy a magyarok megeszik a fertőzött halakat. Nem baj, egyenek a magyarok afrikai halat, majd hozzat a Tesco nekik a Viktória-tóból fogast, a drága jó magyaroknak, hisz előbb a profitom, aztán a magyarom, diga, daj. A légi erődök dübörgése különböző fokon szórakoztatná a publikumot. A hirtelen észlelhetőtől az ablakremegésen át a felsíró csecsemőtől a leröpülő tetőcserepekig tartó széles
skálán. A Balatonon ezidáig égéstermékszennyezés és zajártalom miatt motorcsónakázni sem lehetett. De most majd jön a multiműsor, évi 18 000 művelet. Siófok, Balatonszabadi, Balatonariga, Balatonakaratja, Ősi, Öskü, Papkeszi, Balatonkenese, Balatonfüszfő, Vörösberény, Balatonalmádi, Káptalanfüred, Felsőörs, Alsóörs, Lovas, Paloznak, Csopak, Balatonarács, Balatonfüred és Tihany népe. Vigyázzatok! A csúcsmulti le akarja rontani ingatlanjaitok értékét. A csúcsmulti nyomott áron fel akarja vásárolni a balatoni rivérát. S ha ez megtörténik, akkor majd megváltozik a repülési irány. Déga, déga, daj, de ne énekeljünk, hanem mondjuk el azt is, hogy Szentkirályszabadja és Veszprém az esetleges munkahelyek miatt támogatja a csúcsmulti tervét. Veszprém és Szentkirályszabadja tiszteletre méltó népe. Ne feledjétek, most Horn Gyula volt miniszterelnök szerint mutogatok, tehát ne feledjétek, hogy egy. Ha a multireptéren munkabérigényetek lesz, helyettetek koszovói vendégmunkások fognak takarítani. 2. Hogy a felszállógépek Kádárta, Gyulafirátót, Veszprém, Nemesváros, Szentkirályszabadja települések fölött fognak fordulni déli irányba. 3. Tehát ősszel, kedves veszprémiek, kedves Szentkirályszabadjaiak, olyan képviselőtestületet és olyan polgármestert válasszatok, aki nem kollaborál a csorgónyálú csúcsmultival, aki nyomott áron fel akarja vásárolni Szent István örökségét, a balatoni rivérát. Magyarok, tiltakozzatok, legyen minden magyar egy szem a láncban. Tömegével jelentkezzetek be ügyfélnek, jöjjetek el a közmeghallgatásokra, rágjátok rongyosra polgármestereitek és országgyűlési képviselőitek fülét. Magyarok, cselekedjetek. A Zsámbéki-medence és Sukora után védjétek meg a balatoni rivérát is, s mert nem tudhatjátok, hogyan kell elkezdeni a cselekvést, kiírom a képernyőre a Kelet-Balatoni Légtérvédő Egyesület nevét. Ismételje Kata kisasszony. Kelet-Balatoni Légtérvédő Egyesület. Íme az internetes cím kble@balatonalmadi.hu. Kata kisasszony. kble@balatonalmadi.hu. Ennyi mára. Kerényi úr. Hallom. Lakatos úr üzeni, hogy most szívesen muzsikálna. Most az én barátom Lakatos Mihály cigányprímás muzsikál. A zenemű címe Iréne Szerenád. Az Iréne Szerenádot Radics Béla cigányprímás komponálta Erzsébet királyné tiszteletére. A magyar barát Erzsébet királyné Deák Ferenc hódolója volt. Erzsébet királyné Deák Ferenc ravatalához ékes koszorúval érkezett. Kérem, vegyenek elő papírt és írószerszámot. A hegedűszó fölé a balatoni riviéra képeit vetítem. Arra felírom a Kelet-Balatoni Légtérvédő Egyesület nevét és internetes címét. kble@balatonalmadi.hu. Kérem, ne telefonáljanak. A Kelet-Balatoni Légtérvédő Egyesület emberei elfoglalt emberek és szegény emberek, nincs ügyelet. Informálódjanak a honlapról, abban minden benne van. Magyarok, olvassatok és cselekedjetek. Legyen minden magyar szem a láncban, és legyünk kaptárépítő méhecskék. Az államfő is kinyilatkoztatta a Szentkirályszabadjai reptér szöges drótjánál. A haza nem eladó. Védjük meg együtt a balatoni rivérát, védjük meg a magyarok hazáját. Hessinnét Joab Blum, hessinnét te zseniális csúcsmulti, éljen a haza! Tisztelt nézők, ez volt a Szerintem Retro 13. adása, melyben Kata kisasszony és én Magyarország felvásárlása ellen emeltünk szót. Kedves magyarok, ugye önök is azt akarják, hogy végezetül gyönyörködtessen bennünket a gyönyörűséges nándorfehérvári harangszó. Ugye önök is azt akarják, hogy végre értünk szóljon a harang.